Jó reggelt! Miskolci oldó vagyok. Dóra, nagyon örülök, hogy személyesen is találkozom. Igen, nem mindegy, hogy megbüntethetnek, vagy bezárhatnak, így fogalmaznak, mert itt akkor a szabálysértés nem történt volna, hát látod, hogy egy pici a voltát ide. Egyszerre maximum 10 fő férte. De sose volt. És nem egyszerre jönnek, úgyhogy ez annyiban változott, hogy megbüntetnek, bezárnak. Tehát ez már nem játék. Tehát, hogy amiket bezárnak fél évre, akkor tényleg végezhet. Bértámogatást még egyáltalán nem kaptatok? Semmi. A novemberre is megkértük, decemberre is megkértük. Most januárban még egyszer elküldtük, hát csak nem kapták meg, de még csak egy visszaigazolás sem érkezik arra, hogy befogadták a papírt és dolgoznának vele. De most őszintén megkapnánk ezt a 50 és 100 ezer forintot, amit kértünk kb. Az egy megmaradt alkalmazottunkra, az egy porszem a sivatagban, tehát az nekünk nem segítség. Ezt így nem lehet tovább csinálni. Vagy engedjenek meg, hogy úgy megnyissunk, tehát úgy üzemelhessünk, hogy befogadjuk a fizetőképes vásárlókat, vagy fizessenek. Ez a bértámogatás is egy olyan, hogy valamit bedobunk a népnek, lehet rajta csámcsogni, de tudjuk, hogy érdemben ez nem segítség. Most jelenleg azért lázadnak, ebben az iparágban dolgozók, vezetők azért lázadnak, hogy még ezt sem kapták meg, és most, ha odaadják nekünk ezt a bértámogatást, fogunk azzal szembesülni, hogy az semmi, és utána megint elkezdünk lázadni, valamiért. Tehát én azt mondom, hogy ne is az ilyen kinyitásokért kezdjünk el nagyon tüntetgetni, hogy engedjék meg, mert megértem, hogy miért nem akarja az állam ezt engedélyezni, hanem most segítséget kapjuk meg. Tehát, hogy nem tudunk segítséget kérni csak az államtól, viszont hogyha ebben nem partner, akkor viszont engedjék meg, hogy kinyissunk, mert egyetlen helyről tudunk még segítséget kérni, az a vásárló. Tehát, hogy nem vághatnak emellett, hogy nem is segítünk, de működjél és fizesd magadnak a működést, és legyél türelemmel, tehát ezt nem lehet. Nem lehet. Annyi észszerűtlenség van egyébként ezekben a korlátozásokban. Mert látjuk, hogy máshol mi van, példának mondta a kis üzletet. Igen. Igen, itt is. Tehát nonsens, hogy ez 30 méterre van innen, és láttam, hogy ott jött ki két kávéval a kezében egy férfi, pont mikor itt sétáltam, de akkor innen miért nem mehet ki két kávéval a kezében? Szóval ez hát is, ugye hivatalosan ki mehet innen két kávéval a kezében, tehát ugye ez az, amit nem korlátoznak, csak mi nem elviteles hely vagyunk. Igen. Lehet, hogy egy automatás kávét megvesz valaki a kisboltban, és utána kint elszív az üzlet előtt egy szál cigit vele, ez nem kiképzés kávéért, automatás kávét. Beülnek, sokan volt, aki dolgozott előtte laptoppal. Igen, pont kérdezték tőlük tegnap a Hősök terén, hogyha nagyon meg kéne mondani, akkor tudnék ötletet, én javasoljak valamit, hogy lehet ezt megoldani. Mi ahogy az előbb említettem, ez egy pici hely, tehát ide, ha 10 ember beül egyszer, akkor itt teltház van, de tehát el lehetne úgy szeparálni mondjuk két családot, tehát két apukát két gyerekkel, és ebből még egyet a helység másik végére, úgyhogy nem kell maszkot hordaniuk, és a pultoson maszk van, sokkal kevésbé fertőződne meg itt ez a két család, mint egy menzás kajádán, ahol ugye jelenleg 20-an ülnek egy asztalnál, és kétlem, hogy mindenki családtag. És nem azt mondom, hogy őket zárják be, mert nekik is meg kell élni valamibe, minket engedjenek kinyitni. Igen. Tehát nekik miért lehet? Tehát mi ezt nem értjük igazából. Tehát ott nincs Covid. Tehát ez a 9 létszámú kis kávézós sütiző, ez egy Covid gócpont, egy menza, ahol 50-en, 100-an le tudnak ülni, ott nem terjed. Meg ami még teljesen nonsense, az állatkert. Tehát az igen. De az állatkert, és a kerítésen kívül ott lehet sétálgatni, igen. Ott egy könyörgöm, az egy nyitott hely, tehát még nem igen, is csak az, hogy fedett, hanem egy nyitott hely. De nézzünk egy fedett, egy bevásárló központot, ahol bemehetek a kislányommal, úgy, hogy ugye rá nem tudunk maszkot rakni, hát azért nem is kötelező, mert nem is tudnám magának, de azonnal leszedni. De mi bemehetünk úgy egy bevásárló központba, hogy mondjuk a gyerekosztályon minden társas legót végigfogdos, mert hát ki az, aki megtiltja egy 2 éves kislánynak, hogy ne barbizzon az áruház közepén, és ezt úgy ítélték meg, hogy ez szabad. De egy játszóházba nem mehetünk be úgy, hogy mind a kettőnkön maszk van, és még igazából nem is nyúlunk semmihez hozzá, a gyerek meg önfeledten tudna játszani. Igen. Nem, be kell zárni a játszóházakat. Tehát ez az álláspont. Ez a legegyszerűbb, zárjon be minden. Igen, igen. De nem lehet mindenkire egységesen ráhúzni, hogy már pedig nálad itt fennáll a fertőzés veszély, ez is zárjál be. Meg kéne külön vizsgálni. Igen, hogy milyen enyhítésekkel. És ez kell. Nem történt meg, ugye? Nem. A mai napig. Így van. Mi ezt szeretnénk, hogy ezt valahogy hozzáértő személy vizsgálja felül, hogy milyen enyhítések lehetnek. Ez fontos, hogy milyen helyen harcol. És egyedül ön, ahogy láttam, az ön pártja, aki úgy tényleg minden
olyan részletet kiragad, most olvastam ugye hát az érettségizők is, tehát hogy igen. Azt is mondják ugye a tanárnők, hogy tehát nem sokáig bírják a gyerekek ezt, főleg aki ugye ebbe a korosztályban van, hogy... Hát meg tavaly is így volt, hogy márciusban súgy bezárják, és akkor többet egyrészt nem találkoznak, ami egy érettségiző évfolyamnál igen. Azért mégiscsak érzelmileg is azért az ember az osztálytársaival, elsődleges közösségével. Másrészt hát online felkészülni egy igen. Érettségére azért az sokkal kevésbé hatékony, ezt mindenki azért lát, belátja, igen. Hogy nem lehet túl. Nem beszélve a szülőről, aki ugye otthon maradt, tehát hogy egy ember kiesik a munkából. Igen, vagy hogyha több gyerek van otthon online oktatásban, igen. Akkor már is két laptopot vagy két számítógépet lefoglalnak a gyerekek arra azért, amit meg szintén nem biztos, hogy minden család így rögtön elő tud teremteni, hogy minden gyereknek ilyen eszközei szerintem vannak. Szerintem többsebből vérzik ez, és kéne valaki, aki ezt felülvizsgálja, hogy mégis hogy lehetne ezt jobban megoldani. Meg az sem logikus, hogy én értem, hogy amikor a naponta tényleg 6000 fölötti új fertőzöttet azonosítanak, akkor zárjanak be. De most már volt olyan, hogy 400 fertőzött, 800 fertőzött, ami egy egész országban azért nevetséges, igen. Hogy 400, és hogy ugyanazokat a szigorításokat kell alkalmazni, amikor 6000 fertőzött van, meg amikor 800 fertőzött van, vagy 1200, azért az nem logikus. És azért most a fertőzés szám is szerintem lehetővé tette volna, hogy, hogy legalább valamilyen enyhítés vagy korlátozással ki lehessen nyitni. És ez azt jelenti mostani kormány döntés, hogy tényleg akkor ezt nem is vizsgálják felül márciusig? Igen, most egyelőre ez a helyzet. Hogy igen, de amikor azt mondják, hogy húsvétig ez az állapot van, tehát tudjuk, hogy ez nem márciusig fog tartani. Igen. Hanem majd április-május körül nyitnak ki. Na most nekünk általában áprilistól kezdődik a fagyi szezon. Voltak évek, amikor ugye március végén is már igen. Annyira jó idő van, hogyha egy hónapot elbukunk a fagyi szezonból, már nagyon óriási kiesés, persze. Jól állni, mert utána megjön majd egy még rosszabb őszi szezon, amikor ugye a fagyi az megszűnik. És valószínűleg akkor lesz majd az ötödik hullám, tehát hogy majd valamit úgy is ráhúznak, hogy ne kelljen kinyitni, úgyhogy mi azonnali reakciót várunk erre. Igen. Valamit nagyon elérni. Az lenne indokolt, igen, én is úgy tehát látom. Tehát csönd, azt kérik ugye, hogy legyünk türelmesek, az fontos, hogy mindenkit kérik, hogy legyünk türelmesek, csak a türelem az elfogyott már fél évvel ezelőtt, hát úgyhogy a türelem nincsen. Igen, ugye a pénz is elfogyott, de ők azt mondják, hogy maradj zárva, vagy működjék korlátozottan, de fizess magadnak mindent, tehát ezt se lehet kérni. És ugye ebből adódóan mondtam azt, hogy azt főleg ne kérjék, hogy ezek után csöndben legyen az ember. Tehát azzal nem érünk el semmit. Az is nyilvánvaló, hogy egy ország sem engedett még azért a szigorításokból azonnal, mert valaki ennek hangot adott, de Lengyelországban is hangot adtak neki, Olaszországban is hangot adtak neki, és kitalálták, hogy hogy lehet mégis valahogy kinyitni. Hát gondolom a lengyeleknek és az olaszoknak is a GDP, ez kőkeményen. Hát azért nem vagyok gazdaság is, meg se politikus semmi, de azért az látszik, hogy ebből élnek az országok. Hát persze, a turizmus vendéglátás az mindenhol. Igen. És ezt engedni kell. Vagy utána segíteni talpra állni. Hát igen. És például egy bértámogatás az segítség annak, aki már be van zárva? Egy forintot nem kap be, az nulla. Úgyhogy ez a mi helyzetünk, vagy nézőpontunk. Köszönöm szépen, hogy elmondták. Hát mi köszönjük, hogy eljött, és akkor... Én nagyon szívesen bármikor, ha majd nyitnak, akkor a gyerekekkel is eljövök. Várjuk, szeretettel, persze, ez természetes. Itt állunk a Kuckó kávézó előtt, amelyik természetesen ma sem nyitott ki. Így van ez már majdnem egy éve. Egy klasszikus családi vállalkozás, ahova leginkább gyermekesek, fiatal édesanyák, édesapák járnak a közeli játszótérről hazafelé menet a gyerekeikkel, mégsem lehet most nyitva. Nem csak egy vendéglátóhelyről beszélünk, hanem egy olyan közösségi térről is, amely a gyerekeknek is, a családoknak is rendkívüli mértékben hiányzik. Ez a családi vállalkozás is megsínyli természetesen a koronavírus okozta lezárásokat, hiszen már a tartalékaiknak is szinte teljesen a végén járnak. A Mi Hazánk Mozgalom egyedüli pártként áll ki azok mellett, a vendéglátósok mellett, akik hasonló élethelyzetben vannak, és követeljük az észszerűtlen lezárásoknak a feloldását. Ennek érdekében online aláírásgyűjtést is indítottunk, amelyet a mihazánk.hu/lezárás ellen oldalon lehet aláírni.